velünk is múlik az, hogy legyen kerül a máltai keresztelő közösségnek, el tudjuk mondani? Tehát a listáló felől kell bejönnie a parkának, és egyenesen megy át. Látom, hogy kicsit kezdi feladni a kapu a versenyt. Arra kérlek, Gábor, figyelj oda, hogy szög ne álljon fölfelé, hogy véletlenül is meg ne sérüljön valamelyik állat. Köszönöm. Nagyon jó példáját láthatjuk itt annak, hogy ember és kutya közös munkája szükséges a jó terevér versenyzéshez. Itt Gábor először eligazította a jó kormányt, ezután hívta a Rubit, hogy tartson ki. Látod, nem nagyon akarnak fáradni ezek a bírkák, egyik versenyzőnek is túl könnyű dolgozni. De Megtörtént, most már hibátlanul
most következik úgynevezett máltai kereszt. Ugye, ha jól emlékszem, az istálló felől kell behajtani, és egyenesen szembe ki. Ez tipikusan az az akadály, amiről az imént is említést tettem, hogy próbálunk úgy pályát kialakítani, illetve vonalvezetést elrendelni, hogy a birkák, akik egyáltalán nem buták, ne tudják megtanulni, hanem mindig más és más feladatot kelljen végrehajtani a kutyával. Hát bizony, ezt tapsuk jelent. Ma jönni aztán, Timi. Nagyon szépen sikerült megállítani a rossz irányba elinduló falkát. Most következik a behajtás. Szerintem hülyeség az, nem tudom, hogy meglátszik. Amit egy magyar fajtánál igazán nem. Itt láttam külön bordot, és a fiatal perőtánokat.